Sziasztok! Itt egy rövid videó az Escape-ről. Mindenképpen nézzétek meg a mi gameplay videónkat, amit a linken vagy a csatornán megtaláltok. Én Tuci vagyok, tartsatok velem! Tényleg, jól éreztük magunkat legutóbb ezen a játékon, jól sikerült. Mi a titka? Mi a titka, hogy jól sikerült, vagy hogy jól éreztétek magatokat? Mind a kettőnek, tehát most így, hogy azért nagy szereped volt abban, hogy kialakult ez a játék. Igen. Igen. Akkor, tehát mégis mi volt az? Hát figyelj, akkor kezdjük ezzel szerintem. Kezdjük ezzel, tehát hogy végül is honnan indult ez a játék? Ez a játék ugye egy számítógépes játék, Igen. Escape from Tarkov, és én 2016 óta játszok vele, kisebb, nagyon megszakításokkal. Néha az agyára megy az embernek, nem? Néha az agyára megy a sok vibe, meg a sok halál, az ilyen hirtelen halál, azok ilyen velejárója a játéknak, igen. De ettől szép, meg hardcore. És egyébként maga a játék ötlet ugye 2 évvel ezelőtt kezdett el így burjánzani, és akkor már benne voltam ugye a játék szervezésében, Máté által, Goldman által, és én annyira nem járultam hozzá ezekhez a dolgokhoz, én általában inkább segítettem, vagy hogyha valami olyan volt bárni, shoppozni, vagy kronózni, vagy, tehát én ezeket a dolgokat tudom. Persze. És akaratlanul is, ez a 2 év így egybefolyt, tehát így vagy... Azért csak hozta magával, hogy van egy ötlet, így valami. De hogy vagy ez se úgy jött, hogy na én most akkor én ezt megcsinálom. Ja, hát nyilván azért van. Hanem így elkezdtem rajta, nem tudom milyen okból gondolkodni, és egyszer így felvázoltam a Máténak, hogy figyelj, mi lenne, ha ez így nézne ki, vagy ilyen stb. Tehát ilyen kis alapdolgokat, koncepciókat elkezdtem feltárni neki az én kis világomból, és azt mondanám, hogy ami a szervezésnek, meg a játékoknak hála pedig így elkezdtem airsoftosítani a játékot, hogy vannak benne dolgok, amiket így biztosan tudom, hogy nem akarok belerakni, mert csak baj lenne belőle, vagy fennakadás, ilyenek például a mellények, hogy melyik mennyit véd, az így ilyen... Igen, nehezítő körülmények. Igen, tehát a játékosok nem biztos, hogy úgy emésztik, ahogy... Igen. És hát sajnos magával vonzza az esetleges túllövést, vagy pedig a szándékos fejlövés esélyét. Ez elég sok kellemetlenséget tud okozni. Ezért így elkezdtem így áttranszformálni, és az ilyenek például, hogy fejlődési rendszer, az amikor felrajzoltam a táblára Máténak, akkor be is lépett egy játékos Gulyás Márk néven, és akkor ő azt mondta, ez micsoda. Hát, hogy elmondtuk az akkori jelenlegi akkori koncepciót, és akkor ő azt mondta, hogy akkor ez neki kell, vagy legalábbis az elmondások szerint, én erre annyira nem emlékszem, de hogy ő azt mondta, hogy ezen ő szeretne részt venni, és a legelső játékon egyébként ott is volt, egy külön csapattal, de hogy ő ott volt, és nem baj. Abszolút egyébként ilyen megtiszteltetés egyébként, hogy ő így eljön egy játékra, hogy így a legelső pillanattal azt mondja, hogy ő akar jönni, ez ilyen nyadossa a szívemet. Kicsit simogat. Igen, ezt elhiszem. Tehát hogy ez egy abszolút pozitív visszajelzések jöttek az első játék után. Ugye azért mi is próbáltunk pozitívan lenni, meg próbáltunk kritikusak is lenni, hogy mi az, amin változtatni kéne. Ez volt például a Stashback részünkről. Így van. De hogy amúgy milyen változtatásokra kell még számítani, vagy mi az, ami? Ugye a Stashback, amit mondtál, az ugye kapott egy külön fejlődési ágat, úgyhogy az meg is lettek így szabogatva, határozva, hogy mik kerülhetnek bele, meg hogy mennyi. Ezen kívül a pluszpontok, amik változást szenvedtek. Nem tudunk olyan gyorsan végigszaladnia. Hát most nem. És azt hiszem 2 darab pluszpontos került bele a stash zsáknak a fejlesztése után, meg a fegyverek fejlesztése után, a legutolsó pont, plusz 1 pont. De lesz lehetőség fejlődni,
majd a játék során ezt szerintem majd tapasztalni fogja minden csapat, hogy lesznek lehetőségek. Tehát lesz lehetőség extra. Hogyne. Jó. Érdemes figyelgetni a pályán. Érdemes. Nézzétek körül. Kell lootolni is. Így van. A másik pedig a lootolás. Lootolás, igen. Azt már múltkor ugye mi beleszaladtunk abba, hogy rögtön az első rajt, akit kilőttünk, bennem is van a videónkban, nem lootoltuk ki. Nem tudtuk, hogy lehet. Ez nem az, hogy lehet, de tudtuk, hogy lehet. Nem tudtuk, mit lehet lootolni. Úgy nem állt össze nekünk, és akkor, amikor meg a 404-be beleszaladtunk, ők megettek minket reggelire. És akkor jöttek, és akkor lőszert, pénzt, még az alsógatjánkat is elvitték, tehát így, igen, akkor így rájöttünk, hogy tényleg ez egy kicsit úgy. Ez egy ilyen játék. Ez egy ilyen játék. Nincs ez semmi, vagy csak gyerekek, venni kéne, mert ez így nem lesz jó. Egyébként nem is tudom, mennyire vannak ilyen játékok, ahol mondjuk a másik, biztos vannak, meg hogy szoktak lenni, csak hogy ilyen alapos, hogy jó, akkor BB-t, akkor kiszedek a táradból, hogy ez ilyen nem mindennapi, szerintem. Nem minden játékon, ugye alapból a játékosok nem is nagyon tolerálják. Igen. De azt tegyük hozzá, hogy nagyban könnyít ezen a hozzáálláson az, hogy ti adjátok a BB-t. Így van. Valamint az is nagyon sokat könnyít a dolgon, hogy amúgy tudjuk, hogy hogyan tudjuk pótolni, vagy pedig az, hogy egyébként nagyot akartam mondani. Jönni akar, nem baj. Nagyon ki akart jönni, de hogy a játék része, ilyen játékra jöttünk el, tudtuk, hogy ez ilyen, így nem félünk attól, hogy, vagy szerintem a játékosok nem félnek ettől. Nem volt ezzel tapasztalat. Volt a múltkor már a végén egy csapatot, az utolsó csapata volt, akiket elkaptunk akkor éppen, és tőlük már nem is vettük el a BB-t például. Ennyire nem kellett egyébként? Akkor? Minden tele volt. Tehát, hogy fordult a kocka, akkor fordult a kocka, és minden tele volt. Azon már nem lepődtünk meg, tehát, hogy ez valami 20-as lehetett, ez meg valami 40-es. Tehát egy nagyon fölment, egy pedig nagyon le. Nem baj. Igen, tehát hogy nagyon vegyes volt, de nagyon jól éreztük magunkat. Ennek örülök egyébként. Igen. Meg hogy a többiek is ilyen pozitív visszajelzést adtak. Pont a Cartmannél voltunk. Igen. Ott kaptuk a labornál kaptuk el az utolsó csapatot, és ott volt az, hogy így megyek fel a dombra, és ott volt alattam a labor. Aha. És így lenéztem, és ott így néz föl rám a Cartman, és így légy, ne! Azt láttam, hogy húzza a fejére, tök mindegy, mi ez, csak húzza magára, hogy ne találjuk el. És így fölötte ment a tűzharc. A labor két oldalán volt a két csapat, és közben ment a tűzharc, nézd, ne! Túlélte? Túlélte. Hát mi nem lőttük le, a másik csapat nem kapott revíziót, úgyhogy gyanítom ők se, úgyhogy... Aha. Teljesen jó egyébként. Cartman meg jól csinálta. Igen. De az a könyörgő nézés tényleg. A másik abszolút pozitív volt egyébként, az a Tasónál volt, hogy bementünk, jó, mindenki iszik, addig nem is beszélünk. Ez kötelező volt. Csak meg lehetett érteni, senkinek nem volt semmi gond, nem akadtunk ezen fönn, ígyunk. És igazából ennyi. Tök jó volt, hogy így rendeződben voltak a dolgok. Ilyen szempontból ilyen jellegzetesség volt a Tasónál ez a ígyunk valamit. Igen. Annyit elárulhatok, hogy most a többi tradernek is lesz ilyen jellegzetesség. Nem baj. Hát ez az ivás, ezt az ivás dolgot én abszolút támogatom. Nem, ez kellett is. Meg egy nyalat sót lehet így. Ja, és akkor... Tequila az. Innen, tehát hogy ezt így, abszolút. Milyen hosszú lesz most a játék? Ez még egy napos lesz. Ja, ez egy napos lesz most. Ez még egy napos lesz. Volt egyébként múlt hét végén. Most hanyadika van?
30? 27. 27-e. Az előző hétvégén volt egy éjszakai nagykáta, amin én nem vettem részt, mert nem tudtam ott lenni, viszont a Máték meg a Pipoék csináltak egy ilyen esti, ilyen kis Escape from nagykátás játékot. Még nem hallottam visszajelzést, még nem kérdeztem rá náluk, hogy pontosan milyen tematikájú volt, vagy mint hogy pontosan, hogy hogyan nézett ki a játék felépítése. De hogy ott is raj elleni játék volt, mondom, hogy nem tudom. Én imádom éjszaka az ilyet. Tehát nem tudom pontosan, de hogy gyors beszélgetés alapján jó volt. Én nem tudom, hogy milyen lesz, hogyha 2 napos lesz, és lesz egy esti játék, mondjuk ebből a Escape from engem az érdekelne, hogy ilyen esetben, hogy lesz a szakaszolása a játéknak, mert azt szerintem akkor már nem lehet úgy megoldani, hogy kvázi egy fejlődési fa. Nem, tehát hogy biztos meg lehet oldani, vannak erre kreatív megoldások, nyilván. Ezen gondolom azért már gondolkodtok, vagy már azért valamennyire megy ez ilyen a... Én még annyira nem, először legyünk túl a második részen. Nem, most jön a buktami. Nem szeretném, mondjuk sokan leszünk, nem szeretném. Mennyien leszünk, úgy? Hát most 127 regisztrációt számoltam. 127, úgyhogy 7 fős maximum egy csapat. És kicsit csaltam, számológépbe beírtam 127-et, elosztottam 7-tel, 18 egész valamennyi volt, tehát azt mondanám, hogy ilyen 18 csapat. Azt a mindenit. Ja. Kicsit izgulok is, hogy mondjuk a mennyiség mennyire fog menni a minőségre. Ez majd kiderül. Még mindig meghívásosak Még mindig meghívásosak, igen. Egy kicsit túlszaladtunk. Kicsit úgy... Hoppa, megszaladt a kezünk. A bőség igazából ezt majd így nálatok fog kibukni, hogy amikor folyton deszantolni kell, és akkor úgy... Erre igyekszünk készülni is. Most jelenleg, amiről tudok, hogy 3 autó áll rendelkezésünkre, és még 2 még tervben van. Ez úgy néz neki, hogy 3 deszantolós, 2 pedig a RAV4-es az lenne az ilyen szervezői, ilyen airdropok, meg az ilyenek. Egy pedig, ami ilyen, hogy kell mászkálni, és a többi. Az igazándiból felajánlás alapján kaptuk, úgyhogy azt úgy is kezelnénk. Értem. De azzal is lehetne deszantolni, de abban inkább ember fél. Ha nem muszáj, akkor inkább úgy. Akkor igen. De hogyha az is ilyen szervezési autó lesz, az teljesen jó lesz. Még egy kérdés ezzel kapcsolatban, hogy mennyire lesz így telítettek az utak? Vagy... Hát még az utak, hát még mennyire fogunk tehát egymás nyakába deszantolódni. Igen. Tehát most volt rá példa, hogy direkt mi is kihúzottunk inkább a pálya széle felé, hogy kevésbé találkozunk csapattal. Na most, ha itt vagyunk 18 csapat, és mi pont kihúzódunk a pálya szélére, erre nyakunkba deszantol valaki, úgy kellemetlen tud lenni. Erre igyekszünk azért figyelni is, hogy persze, valaki, 18 csapatnál egyébként meglátjuk. Nehéz lesz. Voltak már nagy fősjátékok, nagy kártán is el tudnak veszni az emberek. Ez egy más kategória nyilvánvalóan, hogy raj elleni. Hogyha meglátod az egyik ellenfele egyik rajt, akkor tudod, hogy az már látott téged is valószínűleg, hogyha olyan a terep. Meglátjuk. Tehát mondjuk egy kicsit vízválasztó is lesz olyan szempontból, hogy maximum hány főig érdemes lenne engedni. Hogy a pálya nagyobb lesz? Nagyobbra fogjátok engedni most a pályát? Vagy? Ilyenre most így nem tudok. Erre most így nem tudok mit mondani. Volt rá terv egyébként, hogy egy kicsit nagyobbítsunk. Tudtommal ez még nem történt meg. Lehet, hogy addigra meg fog történni, de most jelenleg így ezzel nem tudok így mit mondani. Hány trader lesz? Erre a sok emberre? Azt hiszem 5, ha jól tudom 5, és lesz egy meglepetés trader is. Nem tudom, hogy most a Pipoék mennyire osztottak, vagy szoroztak, vagy kommunikáltak, de lesz egy meglepetés is ebben. Tehát, hogy készülgetünk egyébként úgy is, hogy többen leszünk, több csapat. Valószínűleg lesznek olyan csapatok, akik gyengébben fognak teljesíteni, óhatatlan egyébként. Persze. És igyekszünk arra is figyelni, hogy akik mondjuk gyengébben teljesítenek, annak legyenek kapaszkodói a játékban. Tehát, hogy ne az legyen, hogy mondjuk 3-szor visszamész ugyanaz a traderhez, és 3-szor megszívod.
de hogy igyekszünk erre figyelni is. A sárga madár. Hogy nem? Sárga Így madár van, effektust. Ott van föl. Várjál? Így van. Innen az útról látni. Nem innen. Innen se. Hú, bazd meg, itt van. Na várjál. Igen, kiszállok. Ott van. Mondom, Pipo, ezt nem látni az útról. Nem baj. Igen, így van. Sárga madarak. Így van. Nem baj. Figyelni kell. Mindenre. Bármi lehet, bármi, bárhol. Bárkinek, bármilyen. Így. Majd megoldjuk. Hogyne. Vagy megoldjuk, vagy megoldjátok, vagy mi oldjuk meg, azáltal, hogy szólunk, hogy nincsen szó a pályán, mondjuk. Jó lenne. Azt benéztük. Jó, hát most nem időben, vagy nem jól ment a kommunikáció abban a pillanatban, nem tudom, mi egy órát úgy kerestük intenzíven. Mert tudtuk, hogy melyik körzetbe kéne őt megtalálni. Hát, Ez van. Nem baj. Hát tanultunk belőle mi is, meg figyelünk mi is. Többen is leszünk. Nekünk lesz mármint a traderek, a szervezők között is lesz egy kommunikáció, nem feltétlenül a rádión is lesz. Meg lesz egy messenger csoport, ha lesz internet nagykártán. És egyébként gyorsabb is a kommunikáció, meg mindenkinek ott van a telefon. persze. Úgyhogy megpróbálunk, meg igyekszünk erre figyelni. Legalább ezek is kibuktak. De voltak olyanok is, hogy előző játékról ott maradt egy-két tárgy. Ilyen volt például a gyémánt. És az egyik csapat megtalálta, és fizetett vele. Na, tessék. De ezt az a vicc, hogy ezt így szó is mondta, hogy a gyémántot is vegyétek el. Mondom, nincs is gyémánt a játékban. De van, hát másik csapatnál volt. Igen, tehát belekerült. Hirtelen lett. Mi se tudtuk egyébként, aztán az egyik tradernél akartak vele fizetni. Sikerült is végül is, mert le lett kommunikálva, hogy figyelj, miért ne? Úgyhogy az abszolút egy pozitív dolog, hogy így le lehetett reagálni, mármint mind a játékos részről, mind szervezői részről. Jó, szerintem ez nálatok egy abszolút pozitívumként fel lehet írni, hogy elég jól tudtak lereagálni szituációkat, elég jó kreativitással tudtok ezekre reagálni, és nem szokott nálatok ezekből probléma lenni, amikor vagy nem jellemző, egy olyan probléma, korengálon el kell rabolni valamit. Mi kaptuk meg a fejmosást igazán? Nem volt leírva, tiltva. Ebben nem menjünk bele, mert ezt Megtörtént. egyik fele így látja, másik fele úgy látja, és akkor így erről végtelenség lehet szurkálni. Hú. Igen, igyekszünk figyelni, most sok csapat lesz, úgyhogy erre is igyekszünk figyelni. Igen. A csapatoknak volt valami, hát mondjuk itt volt ez az üdítő megoldás, tehát egy gyémántos megoldás, tehát volt valami hasonló csapat megoldás, amire amúgy nem számítottatok, de ők megoldották? Vagy máshogy oldották meg a dolgot így? Egyébként volt, és alapvetően ugye a szó az ilyen, meg a nem is tudom kivel volt a szó. Nem tudom, pedig beszélgettünk is velük. Ne haragudj. És ők például alapvetően ilyen ugye feladathoz voltak kötve, viszont bekerült valamilyen úton módon a játékba, hogy egyébként információt vásároltak tőle, vagy hogy fölbérelték. Tehát, hogy ezek egyébként validak lesznek most a második felvonásban is. Mennyi ilyen játékos lesz most a pályán, akik... Ilyen NPC jellegű? Igen. Szerintem lehet, hogy egy raj lesz, de hogy nem egyben egy raj, hanem egy raj, ilyen 6-7 fő szerintem. Aztán lehet, hogy nem lesz végül annyi, ez ugye még kommunikáció alatt van. Úgy, mint a maradék 2 autó is kommunikáció alatt van, aztán lehet megszívjuk. Csak nem. Gyalog kell betenni a csapatokat. Bekísérjük. Egymás után kötjük őket. És akkor mindig csak az utolsót levágott, hogy... Ja.
Úgyhogy például a SUP is ilyen volt. De szerintem lehet, hogy a tradereknél is lesz valami, ebben egyébként most így nem lennék biztosan. Információvásárlás. De... Valamit hallottam a tradereknél, például a múltkor kint volt az airdropoknak az időpontjai. Kint voltak, akik figyelt meg, hogyha figyeltek, azért azt vettem észre, hogy a csapatok figyeltek valamennyire, mert mi egy dropot akartunk elcsípni, akkor ott volt 4 csapat is, tehát így rajtunk kívül, plusz a szújék. Igen, plusz a szújék. Úgyhogy nem véletlenül. Nem véletlenül. Úgyhogy valószínűleg lesz most is ilyen sokféle információ itt-ott. Lesz. Helyes. Valami negatív? Negatív? A negatívnak mondanám egyébként az ilyen információ, hogy mondjam, áramlást. Egyrészt információ áramlás, tehát hogy egyrészt ugye a szó elment is, hogy nem tudtatok róla, ezt egyébként egy ilyen negatívumnak mondanám el. Ne vedd el elkezdett. Nem, nyilván nem, csak hogy ezt én így annak sorolnám, hogy ez nem negatívum. Tehát, hogyha mondjuk egy olyan csapat jön volna, aki mondjuk teljesen első, meg nem ismer minket, egyébként miért ne jöhetne, akkor lehet, hogy ilyen negatívumnak csapolna le. Negatívum ezen kívül inkább kritika volt, hogy kevés volt úgymond kontakt talán, most lesz kontakt, de nem is biztos, hogy ez volt a megfogalmazás, de hogy keveset tudtak lőni, vagy hogy kevés volt a lőszer, valami ilyesmi kritikát kaptunk, amit egyébként abszolút Evalinnak tudok beállítani, mert a játékon nem volt kifejezetten lőszer loot. De ez konkrétan egyébként a koncepciónak a része is. Igen, így van, az. De ezek szerint... Tehát, hogyha ezek szerint valakinek kifejezetten nehezére esett ez a loot dolog. Jobban esett volna neki a több kontakt. Egyébként ezt ember válogatja. Nézd meg a nomádosok videóját. Mi jól éreztük magunkat egyébként még, tehát hogy nem mondom, az nincs benne a videóban, de volt eset, amikor röhögbe szaladtunk bele egy tűzharcba. Mindegy, most erre egyébként készülünk is, de egyébként most készülnünk is kell, mert több csapat lesz. Sokan Ismétlen magam, több csapat lesz. Sok ember lesz. Úgyhogy erre készülni fogunk. Ez volt a kritika, ami pedig incidensnek, vagy ilyen váratlan dolognak mondható volt, az pedig a defekta RAF 4-esnek. Az is egy olyan dolog volt, amikor jön a rádió Piputól, hogy itt vagyok a boxnál, de a kerekem az leengedett, kéne egy csere. És így, jó, hát akkor menjünk be az erdőbe kereket cserélni, és egyébként akkor már a 404-esek kim voltak, és segítettek akkor gyorsan kereket cserélni. Hát ha arra vagyunk, mi is még segbe vagyunk a 404-et, aztán segítünk. Úgyhogy grátisba úgy megadtuk volna nekik. Úgyhogy ilyenek voltak. Egyébként a terveim szerint visszük a mikroportot izére is, Nagykátára. Úgyhogy lehet, hogy ott egy ilyen kontakt közben fogunk live-ozni meg. Ilyesmi. Mert ugye, mivel telefonra van rákötve, így tudunk úgy is vele dolgozni, hogy live videóba elindítjuk. És ugye mikroportok lesznek. Úgyhogy gyerekek, számítsatok rá, hogy aki irigykedik, hogy nem tud ott lenni, az kövesse a Nomád TikTok oldalát, és akkor lehet, hogy egy live-ot elcsíp. Mit tudom, egy trédelést, vagy pedig egy egyéb valami csodás dolgot megpróbálunk fölvenni, live-olni. Aztán ki tudja a harcolva trédelést. Fene tudja. Ilyenkor lehet még azt csinálni, hogy valamelyik csapatnak, aki nem tudott eljönni tagját, megnézi a live-ot, gyorsan lekontaktol. Így van. Most vannak ott a trédponton. Most szedik fel a feladatot. Megint a madarakat kapták. Megint a sárga madár. Hú, ezt a Pipu mondta, hogy a sárga madaras feladat valószínűleg, nem hangsúlyoztak itt, de hogy azt hangsúlyoztak ki legutóbb, amikor megjegyeztem neki a dolgot, hogy a vizékat csomagolják pont, a feladatokat, és hogy
lett egy nomádos boríték. Most így, Ja. már így szóvá tettem. Easter egg. Így van. Sose lehet tudni. Föltörjük, azt csinálunk belőle a rántottát. Tehát, Jó, rendben. Rántotta, kis rántott madárral. Van valami, mire úgy azt mondod, hogy a csapatok nem vették észre, de azért úgy jó lett volna, vagy vicces lett volna egy ilyen plusz valami, amit így beraktatok legutóbb? Ez egy jó kérdés. Én szerintem nem volt ilyen. Viszont, ha azt már így kérdezted, így bennem felmerült, vagy feljött, hogy a játékkal kapcsolatban egyébként voltak olyan elképzeléseim, mármint amikor elkezdtem így csinálgatni a játékot fejben, meg utána ugye írásban Mátéval, hogy a Tarkov mint játék nekem adott egy feelinget, amikor így haverokkal játszogattunk, ilyen maximum ilyen 5 fő lehet, azt hiszem ott, vagy 4-5, azt hiszem 5, és nekem az egy feeling volt, amikor így 5-en mentünk, és ilyen káosz volt. Discordon így beszélgettünk, és akkor tudod ki hol merre, és hoppá, lelőttem egy csapattársat. Benne van, de hogy nekem az a feeling megvolt, amikor így minden így összejött, meg így csapat is így nagyjából így tudta a feladatát, akkor egy olyan jó feelinget adott maga a játék, hogy így ilyen együtt dolgozás csapatszintileg. És valahogy ezt a feelinget is bele akartam vinni ebbe a Escape from Nagykátába. Egész jól sikerült. És azt is, hogy a Tarkov egyetlen játék. Az ott tud ütni, ahol szeretne, ha meg ad, az meg nagyon gyanús. És úgy az is bennem volt, hogy a játékon kell olyan csapatnak lenni, ami szív. Volt is, aki szívott, nem keveset, bocsánat, utólag is. És egyébként ezt így elértem szerintem már, mint hogy az elképzelésemet ezt így elértem Máték által, és ez egy kicsi boostot adott egyébként így a következő rész, hogy miket akarok még így belerakni, mi az, ami így jól esne az én szempontomból, ami bekerülne, nem feltétlenül egy az egybe, de hanem mondjuk valamilyen kicsit változtatással. Ilyen lesz például a Plus Trader, ami szintén a Tarkov. Hát most azért tegyük hozzá, hogy így a létszám is igényli. Szerintem egyébként a létszám is igényli, meg egyébként jó pofa lesz szerintem. Helyes. És ezek voltak azok, amik így ilyen szempontok előtt voltak, hogy én ezeket így bele akarom rakni. Másrészt pedig a fejlődési ág, fejlődési táblázat, vagy fejlődési skills tree, ahogy akarjuk mondani, az is ilyen, úgymond ilyen szempont volt, hogy szerettem volna belerakni egy ilyen fejlődési rendszert. Mondjuk ez nem feltétlenül volt az, hogy akkor én most fejlesztünk a játékot, hanem hogy legyen miért menni. Igen, hogy alapvetően a játék nem is a fejlődésről szól, vagyis alapvetően a fejlődés az egy ilyen mellékes dolog lett volna, nem pedig a fő cél. Végül a fő cél lett, ami szerintem egyébként egy szükséges dolog volt. Annyira bemozdítja ezt az egészet, tehát hogy szüksége van az nem az embereknek, tehát az egész játéknak szüksége van erre, mert különben csak bemegyünk a pályára egymásra vadászni, predátorozunk egyet, és akkor eljátszuk a Schwarzenegger féle predátort úgy Nagykátán. Én mondjuk szeretem azt a filmet, bár tudom, hogy mennyire, hogy mondjam, olyan, amilyen. De ettől függetlenül így megkaptuk azokat a szükséges célokat, amik miatt játszunk, és amit miatt mondjuk hajtunk, vagy többet akarunk, vagy máshogy állunk bele egy tűzharcban, máshogy állunk bele. Tehát már alapból egy tűzharc fölvétele gondolkodást igényelt. Jó, nekünk elég rövid eszünk van, de másoknak biztosan. Mi nem sokat gondolkodtunk azon, amikor harcolni kellett. Aha. Egyébként, ha ezt így mondod, ez is egy ilyen fajta cél volt. Vagyis kíváncsi voltam egyébként, hogy mennyire fognak a csapatok így belemenni harcba, mennyire fognak így gondolkodni rajta.
úgy gondolom egyébként, hogy ez a játék igényli az, hogy mondjuk átgondold azt, hogy mielőtt 2 BB-vel neki roncs egy ellenséges csapatnak, hogy nyilván egyénfüggő, tudom, egyénfüggő. Tudok mondani egy embert, egy BB-vel vadászott, és ő nyert, tehát így... Mondom, ez egyénfüggő, és egyébként respect, és egyébként, hogy megvolt ez is, és az is, és szerintem a 2 között is volt egyébként bő. Tehát a 6 csapatból voltunk, szerintem tehát az egyik ágon, másik ágon is a 2 között volt szerintem a legtöbb. Például a 404-esek, ők kerültek. Abszolút mindent kerültek, és akkor azt tudom, hogy beszéltem a Petivel beszéltem pont. Azt hiszem, és akkor Peti mondta, hogy nem sokkal utána, hogy minket lenyomtak, ugye vettek el tőlünk dögcédulát, és azt húzták ki feladatnak, hogy adjanak 2 dögcédulát. Ezzel mázliuk volt. És akkor így utána, hát ugye mi már a nap második felében volt ez, hogy bementünk ugyanígy Tasóhoz, adj egy dögcédulát. Ó, tessék, van. akkor már meg volt a 30 talán, tehát így. Tessék, van. Jó, akkor húzza a másik feladatot. Adj még 2 dögcédulát, tessék, még mindig van. Mondjad, mennyit adjak, ne van. És akkor így szerencsénk volt, tudtunk egy kicsit akkor abban a pillanatban egyébként gyorsítani a dolgon. De összességében szerintem még nagyon jó feladatok vannak. Igyekeztünk egyébként olyan feladatokat összerakni, úgymond nem csak abból állnak a feladatok, hogy gyere, menj. Egy idő után 28 kilométert is lesétálod, utána nincs kedved megkeresni. Mi ezt tök meglepődtünk, hogy egész olcsón megúsztuk, mert nem volt meg a 20 kilométer nekünk. Bár szerintem ott többször csalt a telefon, mert amikor egy helyben, relatíve egy helyben, tehát kis körön belül mocorogtunk, szerintem úgy azért azt annyira nem rögzítettem, meg olyan zsebekben voltak a telefonok, hogy érted, nem vették a rezgéseket úgy. De ja, elvileg nem pontos ez ott. De elvileg megúsztuk 20 km alatt, cserébe utolsónak, vagy majdnem utolsónak jöttünk ki, tehát végül is, hogyha majdnem utolsónak jöttetek ki, mikor is jöttetek ki? Mi 7-8 óra körül jöttünk ki, és ugye ebben volt egy órás szerviz. Így van, meg egy kajálás. Akkor volt a kaja is, akkor már, ha már szerviz, akkor megejtettük a kaját, mert pont akkor lett kész a kaja is, amikor elkezdtünk szervizelni. Akkor volt egy 3 órás madár nem találás. Igen. És akkor ott idegesek voltunk, és akkor ott mondtam a Tasónak, és pont ott voltak a Mátéék is, Tasónál, és akkor mondtam, hogy adjál egy szőség másik feladatot, mert megeszem ezt a lapot. Nem találjuk ezt a rohadt madarat. Jó, akkor kaptunk egy másik feladatot, és akkor jött a szú, hogy nem találtuk a szút, pedig egy órát kerestünk. És akkor így jöttünk ki 8 óra magasságába. Mert hogyha így nézzük egyébként, és akkor sokat sétáltatok, tehát hogy kilométert raktatok a lábaitokba, és mennyi? 15-20 között? Volt az majdnem 20. Majdnem 20. Nem volt meg 20, de majdnem 20. De azért mondom, hogy ez nem relatív, de hogy... Igen. Én egyébként azt hittem, több lesz. Szerintem amúgy több. Tehát csak azért mondom, hogy nem pontos ez a szám. Ugye dimbes, dombos. Így van. Kicsit. Dimbes, dombos, homokos. Nem is annyira homokos. Jártál ringen? Igen. Igen. Ott volt egy ilyen, ott lementünk 26 kilométert. Egyébként a Petivel akkor játszottunk először. Egyébként tényleg, tavaly évelején volt ez, akkor hagyta a pisztolyát a ringen. És Peti velünk ott a rajba, velem meg a Tomával, és így mentünk 3-an. Egyébként nagyon jó, hogy játszottunk. De ott azért úgy, már a Peti is úgy a vége felé, hogy micsoda, menjünk be, hagyjatok békén. 3 óra van. Megpróbálok erőt gyűjteni ahhoz, hogy fölmenjek a kocsihoz. Mi meg nagyon sokat mentünk akkor. Mi a Tomával, hogy extra akkor. Pedig aztán Toma is ugye van egy ilyen gerincsérben, vagy valami hasonló, úgyhogy nála ez egy ilyen nagy szó, hogy hátráltató tényező. igen. Ja.
De nem tudom, hogy a többi csapat mennyit ment, mit mondtak. Nem. A Gészat sokat. Szerintem relatíve sokat. Őket láttam szaladni is, tehát Ők szaladtak is, meg ők pisztolyon nyomták végig az egészet, ami szintén nagy dolog egyébként ilyen szempontból. az is egy taktika. Az is egy taktika. De nem jövök ki, hanem csinálom tovább. Tehát, hogy ezt is lehet csinálni. Persze. Mondjuk a végére már elfáradtak. Mindenki, nyilván, de hogy ők jöttek ki utoljára. Ja, igen. Még egy incidens, hogy még eszembe jutott, hogy az egyik emberük az hát nem lesérült, hanem a végére azért már megérezte a teste, hogy ez egy ilyen játék, egy ilyen felkészülős játék. Egyébként semmi baj, tehát hogy felépült, úgyhogy örülünk neki, hogy semmi baja nem lett, semmi komolyabb baja. De hogy igen, ez egy ilyen erőltetett játékmenetű Valami. Kicsit túlterhelte magát. Lehet, hogy egyébként túlterhelte magát, de ahogy mondtad, futottak is, tehát hogy sok minden benne lehet egyébként. Sok minden benne lehet. Hát, ja. Mondtátok nekünk a legutóbbi játék előtt is, ugye ezt még tavaly akartátok megtartani. Így van. Csak akkor pont elmosott mindent az eső. Igen. De már előtte is mondtátok nekünk, hogy készüljetek föl fizikálisan, mentálisan, taktikailag, mindenhogy készüljünk föl. Na, mi ezt nem tettük meg. Az én csapatom nevében mondhatom, hogy mi ezt úgy alaposan átgondoltuk a dolgokat. Úgyhogy ennek tükrébe teljesítettünk így, de egyébként úgy nagyon problémáink nem voltak. Most is egyébként, ugye a múltkor 2 kiegészítő emberről mentünk, most is így lesz, hogy 2 kölcsönembert Helyes. hoztuk, úgyhogy most elvileg full létszámmal lesz a Nomád plusz 2. Úgyhogy A Nomádban egyébként hányan vagytok így? hivatalosan 5-en. Plusz 2, akkor hát jó. Zsír. Vannak egyébként Nomádnál ilyen kis tagok, ilyen tiszteletbeli tagok. Ők van, aki betegség miatt, családi helyzet, stb. Miatt így nem tud aktívan részt venni a csapat életében. Emiatt ők ilyen kis tiszteletbeli tagok, aztán amikor tudnak, jönnek velünk játszani. Teljesen jó. Így van. De mondanám, hogy van tagfelvétel, de nincs. Mert hogy nem másoknak. Nincs. Nincs tagfelvétel amúgy. Mert nagyon nehezen idomulunk. Nem egymás között nehezen idomulunk, hanem nehezen fogadunk be. Legutóbb egy szegedi gyereket fogadtunk be, évek óta játszok vele, és így ahogy jött, és akkor megismerte a csapat többi része. Wow, jó fej, megint itt van, megint jön, meg jól el vagyunk, jól tudunk együtt dolgozni. És akkor pont az Escape-en volt ez, hogy ott volt, akkor még nem volt nomádos. Ja. Tényleg. Akkor még nem volt nomádos, és akkor odajött hozzánk, hogy ő a felvételt ugyan nem, de egy felvarrót szeretne kérni, hogy mert tetszik neki, ahogy akkor jött meg az új felvarró, az első akkor lett először kirakva, mármint úgy, hogy játékon, meg hasonlók, és akkor ő szeretne egy felvarrót kérni, hogy lehet-e, vagy nem-e. És mi már akkor beszélgettük a csapattal, hogy mi lenne, ha őt megkérnénk, hogy akkor ő csatlakozzon hozzánk. És akkor miközben ő nem figyelt, kaja közben mi ezt megbeszéltük, hogy akkor ha már kérte felvarrót, akkor most átadjuk neki, mert akkor megkérjük. Hát egy kicsit meg is könnyezte, hogy ő ezt így úgy érezzük, hogy ő ezt kiérdemelte, úgyhogy ott az Escape-en lett meg az 5. tagunk akkor. A srác így extra még bele is hajtott egyébként, tehát így csak megyünk, pinni kell előszeres ládát, add ide, én viszem végig. Nem vissza picsába, menj előre, hasznos csapattag. Igen, egyébként nagyon jó srác, nagyon jól dolgozik, nagyon igyekszik, de és szerencsére gyorsan tanulja velünk a munkát, úgyhogy velünk a játékot, úgyhogy jól is teljesít. Örülök, hogy a játék hozzá. Így van, a ti játékotok is tette ehhez hozzá. Úgyhogy
Végül is volt egy ilyen csapatavatás. Végül is, ha nézzük, igen. Sőt, aztán voltak relatíve kezdők is. Tehát olyan kezdők, hogy 3 hónapja kezdtek el akkor játszani, és nem is tudom, melyik csapat ez. És hogy tehát, hogy nem olyan régen kezdtek el játszani. És ők kérdezték egyébként tőlem, hogy én akkor ezt nem tudtam, hogy szerinted kiknek ajánlom ezt a játékot? Hát mondom, nem kezdőknek. Na, ez egyébként abszolút nem. Sőt, önmagában az Airsoft egy elég nehéz műfaj ahhoz, hogy csak úgy bele tudják csöppenni. Sokat kell tapasztalni. Igen, tehát én a Tomával kezdtem el, most éppen a múlt héten számoltam ki, hogy 17 éve kezdtünk el játszani a Tomával ketten. Szép. Ő pár hónappal korábban, de mi szomszédok voltunk, és akkor így kerültem bele én is. És 17 év alatt azért voltak nagyobb kihagyásaink, neki is, meg nekem is. Még mindig vannak hiányosságaink, érezzük, hogy akár szabályismeretben, valaminek ugye az ember, most várjunk, hogy volt a golyószóróra, hogy van a szabály, értem, villaláp, meg most akkor mit tartunk ebből be, meg ki mit tart ebből be. Vagy akkor volt olyan, hogy játék közepén föllapoztuk, hogy jó, akkor most a szabálykönyv, mert akkor ebből most hindi lesz. De ennek ellenére már mi abszolút elértük azt a szintet, hogy jól tudjuk érezni magunkat majdnem minden szituációban. Ja, az fontos dolog. Tehát, hogy minket már nem zavar, hogyha lelőnek. Jó, hát ügyesebb volt, vagy szerencséje volt. Nem akarom megfejteni, hogy melyik. Kívánom, hogy legyen ügyesebb, mert akkor a következő szituációban akkor nagyobb érdem, hogyha lelövöm. Így van. De így, egyébként a csapatok tapasztaltsága szerintem abszolút helyén való volt. Szerintem is. Tehát nem volt, egyszer nem volt nekünk olyan tapasztalásunk, hogy azt úgy nem egyetlen, hogy mondjuk a másik csapat nem helyén kezelte. Ugye elkezdtünk fáradni, és nem tudom, hogy te tudsz róla, de mi nem volt egy rossz szó se, nem hallottunk egy rossz szót se csapatoktól, nem tudom, hogy nálatok vagy felétek volt-e valami. Ilyenfajta visszajelzést én nem tudom, hogy volt-e, nem tudom, hogy Máték kaptak-e, de tudtam, van ők se. Lehet egyébként volt, de lehet, hogy megbeszélték, ami egyébként a jobbik eset, hogyha helyben meg tudják beszélni a dolgokat, de aztán lehet nem volt. Tehát, hogy erről nekem sincs infóm, úgyhogy én nagyon örülök, kíváncsi leszek, majd most milyen lesz. Sűrűn leszünk, úgyhogy így van. Remélem, hogy nem leszünk nagyon frusztráltak. Tehát, hogy bármint úgy játékok szempontból azért bármi megtörténhet, sajnos. Bármi. Valami olyan csapat jön, aki így híresebb a berkekben van? A 404. Helyes. Ők jönni fognak, Texas is jönni fog, azt tudom. Egyébként sok csapat jön. Én nem tudom őket végigmondani, mert én nem szoktam nézegetni, hogy vagy a meghívókat nem én küldöm kell, mert Máté meg a Piku szokták ezeket csinálgatni. Nekem el szokták mondani, hogy kik jönnek. Én meg végighallgatom minden a... És csak örül a lelket. Megint csak nyalogatják a... Egyébként igen, jól esik, hogy soha nem csináltam, vagy terveztem játékot, igen, és igen. úgymond az első játék, ami így álomjáték, vagy ilyen gyerek, vagy nem tudom, hogy mondjam, ilyen gyerekálomjáték, és az így érdekli az embereket. És természetesen kellett hozzá Máté meg a Pipo, hogy ezt megvalósítsuk, úgyhogy ez ilyen közös gyerek, de ugye maga ugye a kigondolása, meg hogy egyáltalán ezen gondolkodtam, ez ilyen megérős volt. Tehát, hogy amikor elkezdtem ezen gondolkodni, alapvetően nem is azon gondolkodtam, hogy kinek fog tetszeni, hanem hogy így mentem a sorba a dolgokon, hogy én ezt így csinálnám, én ezt úgy csinálnám. És nem bánod, hogy nem játszol? Egyébként nem. Miért? Ezt azért kicsit így fejtsd ki, vagy most. Nem is tudom. Mert én például annak idején, amikor összeraktam egy játéknak ugyanilyen koncepcióját, erre én utálom ezt a játékot, mert én játszani akarok rajta.
És nem is tudom, kivel volt egy ilyen beszélgetésem, hogy annyira rossz érzés az, hogy ha csinálok egy játékot, sokan élvezik, mert nyilván hideget, meleget megkap, és utána a végén meg ott van, hogy én végig akarom játszani, de máshol meg nem látom ezt. Esetleg ezeket az elemeket, egy ilyesmi. Te is benne lennél, meg így te is élnél a játékot. Egyébként abszolút ez bennem is megvan. De hogy a elmúlt időben annyi szervezésen vettem részt, meg annyi játékon nem tudtam ezáltal részt venni, hogy egyrészt meg így szoktam, másrészt pedig így látom egyébként, hogy maga a játék egyébként milyen, a játékosok hogyan reagálnak, milyen dolgok vannak rajta. Ugye egy ilyen kis gyakorló játéktól kezdve egy ilyen, mondjuk egy csoki háborúig így belelátogatok. És egyébként ez számomra egy ilyen, nem is tudom, tök jó dolog, hogy így belelátok a dolgokba, mert amúgy én így nehezen tudok egyébként az Airsoftba belelátni. Én azt gondolom magamról, akár mennyi időt is tettem most így bele, de hogy számomra ez nehéz, és azért jó, mármint azért nem bánom, hogy nem vagyok benne, mert így nem is tudnék arra koncentrálni. És azért jó, hogy nem játszok, mert így látom, hogy mik vannak így a játékon, mi az, mondjuk finomítani kell, vagy csiszolni kell, és ez engem így érdekel is egyébként, hogy milyen visszajelzések vannak. Vagy ezt is tök jogos. De egyébként, hogyha szeretnék játszani, egyébként lenne csapat egyébként, ahol valószínűleg azt mondanák, hogy figyelj, gyere. Már csak azért is, mert szervező vagyok is. De már csak ezért sem. Abban a pillanatban így nem tud semmit, minden megy a levesbe, megkezdjük előre. Attila, merre menjünk? Én nem tudom. Nem tudom, mert átrendezték az egész pályát. Tehát így rám nem kellene zsák, mert így tudnám, hol vagyunk így az első persze. Videóban láttad, nem? Még benne is van a videóban, hogy kiszállunk az autóból, zsák le, és akkor Máté mondja, arra van a pálya, akkor még arra megyünk. És így, nem, arra van a pálya, nem szórakozzatok, nem hisszük el, hogy nem akarsz őket átbaszni, először vagyunk a pályán. Így van, azt láttam. De nagyon sok ilyen vicces jelenetünk volt. Na, végignéztem. Nem tudom. Tényleg érdemes. Srácok, nézzétek meg a videót, vannak benne vicces jelenetek bőven, azért igyekeztünk úgy is csinálni, hogy nem sírni akarunk a játékon. Így volt például Hefétől megkérdeztük, hitel van? Jeff? Ja, de tényleg Jeff. Meg mi is Jeff? Ja. Nagyon jól hozta egyébként a karaktereket. Igen. Meg egyébként a staff előtt is egyébként le a kalap, hogy végignyomták, meg szerepbe voltak. Abszolút. Most is egy egész napos tortúra, vagyis hát játék vár rájuk, úgyhogy nehéz kör lesz. Nehéz kör lesz nekik is, de szerintem élvezték ettől függetlenül. Persze. Tehát hogy a hülyeség az így áradt. Ha tetszett, lájkoljátok, kövessetek be, és rádiózzatok róla másoknak. Kösz a figyelmet, sziasztok!